Na császtok, megint itt vagyunk, és most Skype PvP 2 vagyunk Mesterem C-n. A Hungaroboy, ja, Skype PvP 5, oké. Támad már le őket, menjünk már. Na, menjél. És itt vagyunk, és bekempeljük most a gombát. Enyém ezek. Kinyílak. Hé, ez te voltál. Nekem enchant a síjam van. Uá. Megpróbálok nem énekelni, mert beszélget. Igen? Aha. Oké, akkor nehogy én... Három ilyen izé lesz, akkor csatolnám. Nehogy énekeljem, mert... Na, no sing. De bekapcsolom az enyém szóval, hogy hallod. Ne kapcsold be most, ne. Akkor ne. Most camp... Ha bekapcsolom, akkor jól játszol. Jó, ne kapcsold be. Most camp van, barátom, camp. Igen, zenésen. Poing! Erre ugrok. Hát, hogy ugráljon. De hogy szövézek? Szétlövöm. Szövi. Ez szövi, ez Miért itt nem? na, hallod. Nem tudom, hogy most mennyire halljátok a Mátét, mert az előző videóban a Bécóval mentem, és akkor ott, igen. Tehát a Bécót azt alig lehetett hallani. Én meg voltam ráadásul fázva, úgyhogy menő volt. Hú, azt kilőttem. És mivel is veszed bandival? Bandicam-melja. Most épp van egy izé, nem tudom. Írjátok valamire kommentben, hogy melyik az a izé még jó, amikor ugyanannyi FPS-en van, amikor veszed és kevesebbet foglal. És kevesebb, és Té- meríteni meg minden fogomlóság. Hú, azt is kilőttem. És azt... Nem jön akkor, hogy elvicsantol tudsz. Tessék? Én akkor ilyen csantol. aki megöli, barátom. Mutasd neki szövét, és akkor utána megöljük. Milyen köcsögök vagyunk. Szöv közé, barátom. Du. Menő volt-e? Már egy szövi. Hú, de keményen célzok, gyerekek. Azért. Hogy? Gyerek leszik, most megérték ki a kardal. Akinek még nincs letöltve a Mesterem C, az töltse le, mert jó játék. Jó játék. Gyerek egyáltalán nem is. Hát az nem nézni a videót, Máté. Hunki bugi. Hé, mennyi sebzik? Így szedte. Az jó. És az ráadásul, hogyha üres, az nincsen szedte, 2 lövésből megölöm a gyereket. Hogy, ha eltalálom. Emlékszel az Alexandrára? Tegnap. De hát ne nevezd meg, kérlek. Ne nevezd meg. Ők én nem nevezem meg. Hogy jöjjön meg? Nem te ölted meg. Na, várjál, kíváncsi vagyok, hogy... Várjál, kíváncsi vagyok, hogy mennyit sebzek, figyelj. Gyere, egyszer. Hol vagy? Sidó. Mennyit? 3? Kardom, íjam. Én meg felmegyek enni, mert mindjárt éhen halok, szegény. Hát szerintem fogok még TF-ről, Team Fortress-ről. Nem én öltelek, te. Jó van.
Hát Team Fortress-et szerintem fogok csinálni. Azt nem biztos. Nem. Hú, mennyi pénzem van? 2169. Én nézem meg, nekem ellopták a pénzem. Jézusom, valaki meglő, de nem pittin. Mi az általán a gyerekek azt mondják, Premium for this area. Azt kilőttem a gyereket. Zman. Igen, Premium for this area. Ne, eltaláltak, nem segít. Hungi bungi, bejelentsem a csatornádat? Nem. Az animációsak. Aztat. Mathéve tuti. Hát ezt bejelentettek, már csak igaz, hogy 3 videó van, az tavaly készült. Jó van. Ha valaki küld kommentet, hogy kéri, hogy jelentsen be Hungi Bunginak a csatornáját, akkor Elveszették már. akkor Máté, akkor lelinkelem nektek a csatornáját. Igen. Örülj, hogy nem dobott a anyádra. Oktatás közben. Ez nem csúnya szó. Várj, szövi zalány. Szövi. Szövi. Csi ti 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 ti. Meg googolja is ilyen szép, így ilyen szépen googolja. Hi hi tin tin. Nézd olyan, mint az anyádat is. Nézd, hogy olyan, mint az anyádat is. Hát nagyon. Na jó van, most már lövök szét mindenkit, nem fogok én itten. De mit szólnál, hogy egy kicsit így elrébb jönnék, és innen? Lenne is ott valaki. Hát az szép. Itt tényleg lőjél fel magasba egy nagyot. Basszus. Tüzeség kéne most. Grat. Jó, hát max FPS-sel. Kilőttem. Ennek ingyen tudja kardja van, ugye És ki fog minket nyírni? Elhiszed? És ki nyírt? Úristen! Jézusom! Biztos volt aranyalmája is. Úgyhogy ezt tetsz így. Hallod, mennyit vesztettem? 200 valamennyit. 200. Csá. Máté, te megölöm. Az igen, így kiugrál ide, és így le lehetne lökni. Basszus, nagyon sokat vesztek én ezen. Jézusom. Jó, akkor még egy próbál. Hát nem. Leugrok. Na, szerintem ennyi lesz mára. Majd még jelentkezünk. Szokásos. Na, császtok.